Az éjjel soha nem érhet véget. Augusztus 12-én Kecskeméti Hajrá Magyarok Retro Fesztivál a Dom Beach-en. A színpadon az elmúlt évtizedek legnagyobb magyar csapatai. Cosmix, Kozmix a házba, dönged a ház, itt mindenki örült ritmusra. Kerozin, Kis malat, engedj be! Ámokfutó, Bújj mellém, suttogd azt, hogy szeretlek. FLM, Megtalállak még. Groove House, Hol vagy nagy szerelem? Miért nem vagy ma velem? Bestiák A reggel túl messze van, addig elolom magam. és a Retro Stars Project. Music is what I'm living for. A házigazda DJ Lotters. Retro Disco kifulladásig. Hajrá Magyarok Retro Fesztivál, Dom Beach, Kecskemét. Augusztus 12. Facebook Hajrá Magyarok Party. Indul az utazás, csak erre vár.